Sziasztok! Megnézzük, hogy mi a helyzet azzal a személlyel, aki valaha a szívetekben volt. Lehet, hogy még most is ott van. Ha nézitek, akkor valószínűleg még most is jelent számotokra valamit. Tehát akivel valaha valóban kapcsolatotok volt, rövidebb, hosszabb ideig, szóval megnézzük, hogy mi a helyzet nála. Mi a helyzet azzal a személlyel, akivel ti korábban együtt voltatok, de már ez jelenleg nincs így. Mi a helyzet nála? Mi a helyzet nála? Kijött rá a váratlan öröm, a halál, a bosszúság, a szeretem és a szeretett nő lapja. Valószínűleg neki korábban egy bizonyos szituációt úgy élt meg, hogy az egy nagy szerencse, az egy nagyon jó helyzet, de ez véget ért, legalábbis benne biztosan, és egy bosszúsággal alakult át. És jelenleg elég szerelmes állapotban van, hogy ki ez a szeretett nő, és mi ez a szerelem lapja, arra most majd rákérdezünk, de pillanatnyilag úgy tűnik, hogy bosszúságai is vannak, és ugyanakkor meg szerelmes is. De rákérdezünk, hogy mit jelent itt a halál lapja az ő jelenlegi helyzetében. Mit jelent a halál? Mit jelent a halál? A halál. Kijött rá a hamisság, a szomorúság és a lelkész, hát ez egy depresszió jelöl. Egy önállításnak a kiderülését, ami tulajdonképpen depresszióba hajtotta őt. Tehát lehet, hogy így ez a váratlan öröm, ez egy ilyen felszínes, vagy a felszínen azt mondta magának, hogy milyen jó, meg milyen szuper jó helyzetem van, és ez itt nagyon jó lesz. Például, ha most arra gondolok, hogy ő volt egy döntési helyzetben, és ő úgy döntött, hogy a komfortzónáját részesíti előnyben, és ezért hátrahagyott maga mögött valamit, amire aztán később rájött, hogy ez nagyon durván hazugság volt, és aztán meg abba lovalta bele magát, hogy ő micsoda egy, és akkor itt negatív jelzőket pontozok ki, tehát, hogy ő milyen egy lúzer, milyen egy stb., mert, és akkor ennek következtében ő egy depresszióba esett, és emiatt ez a rengeteg önvád, rengeteg vita, veszekedés, ami az is lehet, hogy nem csak önvád és önveszekedés, hanem akár a környezetébe is beleköt folyton folyvást, mert hogy valahol le kell vezetni maga ezt a mély depressziót, és ezt így élheti meg. De lássuk, hogy mit tudhatunk meg itt a szerelemről. Tudhatunk-e meg arról, hogy ki ez a szerelem tárgya? Mit tudhatunk meg erről a szerelemről? Kijött rá a vágyakozás, a pénz, a gyermek és az özvegyember. És itt jelentheti két dolgot. Ugye ez a nagy szerelemérzés, ez a mérhetetlen vágy, a pénz, a vagyon után, és például amire ott az előbb utaltam, hogy ott ugye döntött a váratlan örömmel kapcsolatosan,
És lehet, hogy ez volt az egyik opció, hogy ez a pénzzel, a gazdagság, az anyagi javak iránti mérhetetlen vágya az, ami még mindig őt szerelemmel tölti el, tehát olyan mély érzésekkel tölti el ez az anyagi javak iránti vágy, ugyanakkor lelkileg meg nagyon magányossá teszi, és ez olyan magányosság, hogy nem látja belőle a kiútat, nem tudja, hogy ezt hogyan lehetne ezen változtatni, mert nem akar lemondani mondjuk az anyagi vágyairól. De lehet itt az is, hogy a szerelem az a szerelmes nővel kapcsolatos, de mindjárt majd rákérdezünk, hogy ki ő. Ha ez a helyzet van, akkor viszont nagyon nagy vágyai vannak ez iránt, a szerelmes nő iránt, és ez a nagy vágyakozás egy újrakezdésre vonatkozik, mert ő már nem lát más kiutat az ő végtelen bezárt magányosságából és a depressziójából, mint azt, hogy ő újra megtapasztalja azt a kézzelfoghatóan megtapasztalja azt a szerelmet, amit ő érez. Megkérdezzük, hogy a szerelmes nő az itt mit jelent, kit jelent a szerelmes nő. Kit jelent a szerelmes nő itt? Kijött rá a gondolat, az utazás, az ellenség és az állandóság, és ez azt jelenti, hogy nincs vele ez a szerelmes nő, tehát nem együtt vannak, csak gondol rá, és rengeteget állandóan arra gondol, hogy ő menne hozzá, állandóan ebben a gondolatban van, de a másik pillanatban meg lebeszéli magát erről, hogy menne hozzá. És ez a libikók, a játék, az a gondolatában ez állandósult. Tehát mennék, nem mennék, félek, nem félek, szeretem, nem szeretem. Ez ilyen helyzetbe sodorta őt pillanatnyilag. Lássuk akkor, hogy ő neki most milyen gondolatai vannak. Ez most az ő élethelyzete, illetve a gondolatait láttuk is. Nézzük meg azt, hogy ez a depresszió, ami itt kijött nála, az mit jelent itt érzésekben? Milyen érzéseket takar ez a depresszió? Milyen érzései vannak ennek a valaha fontos személynek az életében? Milyen érzések vannak ő benne most, úgy általában véve, amire talán ez a depresszió utal? Milyen érzések vannak benne? És megint a gondolattal kezdünk. Érzéseknél kijött rá a gondolat, a találkozás, a pénz, a kevés pénz és a szerelmes nő. Tehát az ő érzései szintjén egy találkozással kapcsolatos gondolatok azok nagyon erősek, illetve az anyagiakon való gondolkodás is nagyon erős, azoknak a hiánya pontosabban, és hát az érzéseknél kijött megint a szerelmes nő, tehát az ő neki látszik, hogy az ő gondolataiban kulcs szerepet játszik egy nő, akit még nem tudunk kicsoda, de azt tudjuk, hogy ez neki az élete minden pillanatában jelen van. Lássuk, mit jelent itt a találkozás.
a találkozás mit jelent? Kijött rá az özvegyasszony, a betegség, az özvegyember és a lelkész. Ez egy olyan találkozásról beszélhet, hogy két magányos ember találkozását mutatja, akik lélekben nagyon is harmonizáltak egymással, harmonizálnak egymással, de mind a ketten valamilyen nagyon negatív helyzetben voltak, vagy vannak, amikor ők találkoznak, vagy találkoztak, de ez a találkozás nagyon fontos volt számukra. Itt úgy jöttek ki a lapok, hogy egymás felé néznek tulajdonképpen, illetve a férfi, az özvegyember csak a nő felé van fordulva, de még maga, tehát az ő belső világával van elfoglalva, de már a nő felé fordult, és itt én azt gondolom, hogy a valaha szeretett személynek a gondolataiban ezek nagyon fontos szerepet játszanak, illetve lehet egyfajta változást is megmutatnak, hogy ugyan még ezen a szinten tart, hogy magával van elfoglalva, és mély lelki munkát végez, mély lelki gondolatokon vagy dolgokon megy keresztül, de már a párja felé fordult, aki pillanatnyilag ismét még nem tudjuk, hogy ki az. De nézzük meg, ki az a szerelmes nő, mit tudhatunk a szerelmes nőről? Megint rákérdezünk, ahogy az előbb is, hát ha kapunk rá választ, hogy mit tudhatunk az ő érzéseiben, ki ez a szerelmes nő? Tudhatunk-e meg róla valamit? Tudhatunk-e meg erről a szerelmes nőről valamit? Hát a tolvaj, a bosszúság, a veszteség és a szerelem lapja jött ki. Annyit tudunk meg róla, hogy nincs ő az életében, ennek a férfinak, vagy hát nőnek, mindegy, itt most egyáltalán meg tudjátok cserélni, fordítani a lapokat, vagy a jelölőket úgy, ahogy a számotokra megfelelő. Azt tudjuk, hogy nincs az ő életében ez a szerelmes nő, ez a szeretett személy. Elvitte magával a szerelmet is, ami ugye látszott az előbb is, hogy ő benne ott van a mai napig, de hogy nagyon szereti még mindig. És emiatt nagyon bosszus, hogy eltűnt, hogy nincs, hogy ez nem része az életének pillanatnyilag. Jó, nézzük meg akkor, hogy mit gondol rólad? Gondol-e rád még egyáltalán ez a személy, akivel valamilyen kapcsolatban voltatok? Hát, ha megtudjuk, hogy például te vagy-e az a szeretett személy, hogy te vagy-e esetleg az a nő, akire ő gondol, akinek te nagyon hiányzol, aki vagy nem. Szóval arra vagyunk kíváncsiak, azt kérdezzük meg, hogy ez a valaha szeretett személy, ő mit gondol rólad, veled kapcsolatosan neki milyen gondolatai vannak-e egyáltalán veled kapcsolatban gondolatai, tehát ő mit gondol rólad, ez az valaha szeretett személy. Mit gondol rólad? Mit gondol rólad? Kijött a katonatiszt, a szomorúság,
az özvegyasszony, a szerelmes nő és a gyermek, hát te vagy a szeretett személy az ő szívében, az ő gondolataiban, amit az előbb is láttuk, mert itt is kijött. Valószínűleg te egy sokkal érettebb gondolkodású, vagy lehet, hogy korban is idősebb, érettebb személy vagy, mint ez a szeretett személy, és távolság van köztetek, és ő azt gondolja, hogy te ezt nagyon nehezen éled meg, nagyon szomorú vagy emiatt, és nagyon szeretnéd, hogy újra induljon a kapcsolatotok, és gyanítom, hogy igaza van, hogyha ezt a kirakást nézed. Ő ezt gondolja rólad. Lássuk, hogy mit gondol, miért vagy szomorú, miért van itt a szomorúság, miért vagy te szomorú. Kijött a bosszúság és a szerelem. Hát, mert ő tudja, hogy te szeretted őt, és azon bosszankodsz, azon küzdesz magadban, vagy esetleg régen vele is vitáztál, hogy a szerelem miatt. Tehát vagy azért, mert ő nem mutatta ki, és vagy azért, mert hogy ő letagadta, vagy azért van benned ez a bosszúság, ez a harag, ez a düh, mert hogy te még mindig szereted őt, pedig nem kellene már, ezzel pontosan tudod, és mégis így érzed. Szóval ő így gondolja, úgy gondolja, hogy te benned még mindig ott vannak az érzések. És lássuk, hogy mit jelent itt a gyermek az ő veled kapcsolatos gondolatainál. Mit jelent a gyermek? Kijött rá a betegség és a szerencselapja, és az, hogy jelenleg nem vagytok együtt, ez eléggé rossz mindkettőtöknek, eléggé beteges helyzetet teremt, és hát a szerencsekerék, a sorskereket is jelenti, és azt gondolja, hogy a jelenlegi helyzeten csak egy nagy sorsfordulat tudna változtatni, ami viszont nagyon szerencsés lenne. Ő is így gondolja, hogy nagyon szerencsés lenne, és valószínűleg te is úgy gondolod, hiszen az ő gondolatai szerint te vágysz egy új kezdetre vele. Jó. Már kaptunk utalást arra, hogy ő úgy gondolja, hogy te szereted őt. Úgy gondolja, hogy te szomorú vagy. Most megkérdezzük azt, hogy ha ő így gondolkodik, akkor hogyan érezte irántad? Tehát ő hogyan érezte irántad, hogyha ő így gondolkodik veled kapcsolatosan? Vannak-e még érzései irántad? Vannak-e egyáltalán érzései te irántad? Milyen érzései vannak ez a valaha szeretett személynek a te irányodba? Milyen érzései vannak? Milyen érzései vannak neki most veled kapcsolatban? Milyen érzései vannak? Kijött rá az ellenség, a féltékenység, a veszteség, a hűség és az ajándéklapja, és hát ez ellentmondásos érzéseket jelent. Ugyanakkor mivel középen a veszteség lapja van, ez azt is jelenti, hogy a hiányod az számára az neki nagy ürességet okoz, az számára egy ilyen
végtelen hiányérzetet produkál, és ez nagyon stabilan ott van benne, hogy nagyon hiányzol neki, és te vagy neki az ajándék, a kincs, az életének az a része, ami számára a boldogságot hozta, és hozza, ha rád gondol, még mindig. Lássuk, hogy mit jelent itt a féltékenység. Mit jelent itt az ő érzéseiben a féltékenység? Mit jelent az ő érzéseiben a féltékenység? Mit jelent az ő érzéseiben a féltékenység? Kijött rá a szomorúság, az örvendezés és az özvegyasszony, és azt gondolja, hogy ahhoz, hogy te a magányodat és a szomorúságodat, esetleg a szomorúságodat azt felettesd, vagy elmulasd, ezért te olyan felszínes kapcsolatokba bonyolódsz, ami szerinte nem méltó hozzád, és igazából ő emiatt fél, emiatt szomorú, hogy te csaló áldozata leszel, hogy te valakinek olyanok a karjaiban kötsz ki, aki téged bántani fog, aki nem akar neked igazi örömöt adni, mert ugye az örvendezés lapja az egy nagyon felszínes dolog, és ettől félő, hogy te ezt tapasztalod meg, ahelyett, hogy valódi szerelmet kapnál. Lássuk, hogy mit jelent itt a veszteség, ez hogyan éli ő meg a veszteséget az érzéseiben. Kijött rá a gondolat, a katonatiszt és a vágyakozás, és ez már ugye hasonlóan kijött az előbb is, hogy távolságban köztetek, de ő nagyon vágyik rád, mert hogy nagyon hiányol téged. Stabilan, kitartóan nagyon hiányzik a társaságod, nagyon hiányzik a veled való kapcsolat, nagyon... Tehát ugye az ajándéklapjával, hogy te jelentetted neki az örömöt, a fényt, a boldogságot, még mind a mai napig is így van, és nagyon hiányzol is számára, és ő rengeteget gondolkodik ezen, hogy miért van köztetek távolság, hogy mit lehetne itt kezdeni. Jó, de akkor most megnézzük azt, hogy ezen csak gondolkodik, hogy miért van itt távolság, vagy fog-e valami lépni is feléd? Fog-e valamit lépni is feléd, vagy csak a közeljövőben, 1-2 hétben, vagy csak ezen gondolkodik, és félelmei vannak, hogy te csaló karmába kerülsz, de fog-e valamit tenni, lépni veled kapcsolatosan? Mit fog ő tenni, mit fog ő lépni? Lássuk, mit fog ő tenni. A veled való következő 1-2 hétben. Kijött rá a házasság, a szerelmes nő, a veszteség, a katonatiszt és az állandóság lapja, és ebből az jön nekem, hogy nem. Rém egyszerűen állandósul ez a távolság kettőtök között, nem fog változni, ezen nem fog változás történni, továbbra is inkább a veszteségi élményével
zárkózik be, továbbra is az utánad való vágyakozással lesz elfoglalva, de megkérdezzük, hogy mit jelent itt ez a házasság lapja, mit jelent itt a házasság lapja. Kijött rá a szomorúság, a szerencsétlenség, a betegség és a levélrapja. Hát ha ő most házasságban él, vagy valakivel kapcsolatban van, akkor arra utalnak itt a lapok, hogy lehet, hogy ez lesz az indok, hogy nem lép felét semmit, mert hogy ott ugyan nem jó az a kapcsolat, tele van szörnyűséggel, szomorúsággal, betegséggel, nincs is nagyon beszélgetés, de úgy tekinti, hogy neki ott kell maradni, az egy másik kirakás lenne, hogy miért gondolja ő azt, hogy neki ott van kötelessége. De itt jelenleg a következő 1 hétben még ő biztosan így gondolja, hogy neki ott vannak kötelességei, és veled kapcsolatosan, hát lenézzük a katonatisztet, mit jelent itt a katonatiszt. A katonatiszt kijött rá a tolvaj és a pénzlapja, hát a távolság megmarad, az értéke, az továbbra is hiányozni fog neki, az továbbra is úgy éli meg, mint akit megfosztottak, kiraboltak, ez veszteséggel, hiányérzetet fog neki okozni, de a következő időszakban ez mindenképpen ez fog realizálódni, nem nagyon látható változás vagy pozitív elmozdulás a jelenlegi helyzetből. Jó, most akkor azt kérdezzük meg, hogy te mi a tanács számodra, hogy várjál rá, ha még akarsz várni, várjál rá, vagy mit tegyél te a jelenlegi helyzetben, várjál rá, ha ő nem akar lépni. Tehát mit tegyél te a következő időszakban, mi a tanács számodra, hogyha ez a felállás a volt szerelmeddel, a volt pároddal kapcsolatban, mit tegyél te, mi az, amit tanácsolnak a lapok a számodra, lássuk. Mi az, amit tanácsolnak a lapok? A te számodra, hogy mit tegyél te. Kijött a gyűrű, a fa, a kereszt, a hírnök és a hold lapja, és ami nekem ebből már a lepakolás során jött az, hogy tulajdonképpen teljesen mindegy, hogy mit csinálsz, ami nem igaz, de a lényeg az, hogy ezt neked most meg kell tapasztalni. Ez benne van a sorsodban, ennek a lelki konzekvenciáit, ennek a lelki következtetéseket, az érzelmeket, a megéléseket, a gondolatokat, a nehéz napokat és pillanatokat, azt neked meg kell élni. Meg kellene fejteni belőle, hogy miért történik ez veled, mit kellene ebből most meg is felismerned. Tehát ezeket a kérdéseket, amit most így elmondok, akkor ezeket így, ha fölteszed magadnak, akkor talán megérkezik a válasz, és akkor ezeket kellene neked
végig menni, és a gyűrű és a fa az azt jelenti, hogy emellett kötelezd el magad, tehát a te lelki fejlődésed mellett kötelezd el magad, és ne egy ember. Mert ha emellett kötelezed el magad, hogy a lelki fejlődésed az mit kell belőle megtanulnod, mi az, amit másképp kellene esetleg látnod, ami történtek, azok a történésekből, amik eddig történtek veled az életedben, milyen újdonságot hozhat ez a más fajta megközelítés, akkor az fellebbenthet néhány olyan fájtlat az életed rejtett dolgai elől, amit eddig nem is gondoltál. A holdlapjával olyan rejtett dolgok lehetnek bent, ami akadályoznak téged most. Megkérdezzük, hogy a gyűrűre kapunk-e valamilyen információt még a gyűrűre. A gyűrűre kapunk-e valamilyen plusz információt? Kijött rá a kasza és a nap, igen. Tehát, hogyha ez a jelenlegi elköteleződésedet, például felé, a személy felé, vagy bárki felé, aki nincsen rád jó hatással, illetve aki megakadályoz abban, hogy te a lelki fejlődésed útján haladjál, ha ezt az elköteleződésedet megszünteted, elvágod, akkor sokkal jobb minőségű életre lesz lehetőséged, ha belemersz vágni. Lássuk, mit jelent itt a hold. A hold. Kijött rá a medve és a csillag, vagyis, hogy ha kiderülnek ezek a rejtett problémáid, amik téged az utadon, az életedben akadályoztak, akkor utána egy sokkal tisztább, erőteljesebb életszakaszt kezdhetsz el, ahol vagy vele, vagy valaki mással már a csodás életedet élheted le. Tehát nekem valahogy a keresztút középen az nagyon azt jelenti, hogy eznek sorsfordító hozadéka lesz, hogyha megteszed ezt a belső elmélyülést, hogy mit kell ebből megérteni, mit kell ebből a jelenlegi helyzetből, vagy ezzel az emberrel való kapcsolatból mit kellene megérteni, hogy ez megfordítaná az életedet napos, a sötét, holdas éjszakából a verőfényes, napfényes tájra vezetne téged. És nem a csillagos ég alig látható dolgait, hanem a gyönyörű napsütötte tengert láthatnád meg általa. Köszönöm szépen, ha itt voltál, megnézted. Ez a tanács engem is elgondolkodtatott itt közben, hogy mi az, amit nekem is ebből meg kell érteni. Remélem, hogy sokan lesztek így, hogy megfontoljátok, és elgondolkodtok, és nem reflexből mondjuk azt, hogy de én már sokat fejlődtem, mert igen, biztos vagyok benne, hogy sokat fejlődtetek, de a tanulás sem ér véget soha, ez a fejlődési út sem ér véget soha. Egyszer azt kérdezte tőlem valaki, hogy még mindig tanulnom kell, akárhány éves vagyok, 50, 60, igen. Ez a válasz rá, ezt kaptuk annak idején mi is, hogy igen, még mindig tanulni kell. Nem számít, hány éves vagy, akkor is van még mit tanulnunk, úgyhogy ez a tanács, ez most
ebben nyújts segítséget, hogy mi az, amit tanulhatsz még, vagy milyen irányban kellene haladni a tanulásodon. Köszönöm, hogy itt voltál, megnézted, köszönöm, hogy lájkolsz, feliratkozol, és köszönöm, ha megírod a véleményedet. Mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!